Sziasztok! Megnézzük a lelkitársak hogy állnak, mit lehet tudni az ő jelenlegi kapcsolódásukról. Az én értelmezésemben a lelkitársak nem csak párkapcsolatban élnek, hanem lehetnek baráti, munkatársi kapcsolatban, szülő-gyermek kapcsolatban, és azonos neműek is mindenféle kombinációban lehetnek a nemek tekintetében. Úgyhogy és az ő fő feladatuk, illetve az ő lelkitársi szerződésük arról szól, hogy az életfeladatuk teljesítésében segítsék egymást, és nem mindig úgy, ahogyan azt mi emberek elvárnánk a segítség címszó alatt. Ezért lehetséges az is például, hogy amikor úgy érezzük, hogy a sors ver bennünket, akkor az csak a mi nézőpontunk, és az égiek pedig úgy gondolják, hogy pont erre van szükségünk, ahhoz, hogy végre megcsináljuk azt a feladatot, amiért születtünk. És ez szokott problémát okozni az életünkben, hogy ezt így nem tudjuk. De ők ugyanilyen módon tudnak kapcsolódni. Jó esetben szeretettel és kellemes segítséggel, hát kevésbé jó esetben meg, amikor éppen pofonokat osztanak egymásnak. De most megnézzük, hogy akiknek az energiája majd érkezni fog, ők hogyan kapcsolódnak. Úgyhogy kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről a lelkitársi kapcsolódásról, amit most elárulnak nekünk az energiák. Mit tudhatunk meg erről a kapcsolódásról? Milyen ez a kapcsolódás? Mi az, ami erről a kapcsolódásról megtudható? Mi tudható meg erről a kapcsolódásról? Hát elképzelhető, hogy pofonosztós időszakban vannak. Nem. Azt tudható meg, hogy ők egyébként nagyon szeretnek egymással lenni, tehát ők nagyon élvezik egymás társaságát, bár mostanában keveset vannak együtt, keveset tudnak találkozni, kevés időt töltenek, de egyébként meg, ha együtt vannak, azt meg nagyon, nagyon jól élik meg. És itt azért mondtam, hogy pofonosztós, mert hogy középre a halál napja jött ki, és ugye ez a halál, vagyis ez a kártya azt mutatja, hogy itt valami hatalmas átalakulás történik, méghozzá a lélek mélyén, pont azért, amiért ők egymás életébe jöttek, és ilyenkor szokott az megtörténni, hogy eltávolodnak egymástól a lelkitársak, illetve bárki, mindenki, amikor ilyen belső lélekmunkát végzünk, és mondjuk emelkedünk, és a másik meg nem, akkor bizony az történik, hogy egyszerűen csak eltűnnek az életünkből emberek, akikkel előtte nagyon jól voltunk, nagyon jól éreztük magunkat, és egyszer csak azt vesszük észre, hogy már nincs az életünkben, mert úgy hozta a sors, mert lett neki egy másik munkahelye, egy valami más dolog történt az életében, ami aztán elsodorta mellőlem, és ez egy ilyen állapotot mutat, aminek persze úgy látom, hogy egyikőjük sem örül, de mégis ez van, és tulajdonképpen, mint mondtam, ez az annak is lehet a következménye, hogy az egyikőjük fejlődik, a másik pedig nem. Tehát az egyiknek a tudatszintje növekszik, a másik pedig megmaradt azon a tudatosságon, ahol ők találkoztak, mert ugye csak akkor tudtak találkozni, amikor ők egy tudatszinten voltak, vagy legalábbis hasonlón, és nagyon gyakori az, hogy az egyik ők, aki mondjuk önismereti munkát végez, az elkezd emelkedni, és akkor ő ennek hatására változik a rezgése, változik minden, és akkor egyszerűen nem tudnak hozzá kapcsolódni azok az emberek, akikkel régen. Például, ha családban történik meg ilyesmi,
akkor családtagokkal, akkor egyszerűen nem értjük, hogy miért nem értjük egymást, hogy miért nem tudunk szót érteni a másikkal, azért, mert ők más tudatszinten vannak. Egész egyszerűen erről van szó, hogy más tudatszinten vannak, teljesen eltérőek, erre mondhatjuk azt is, hogy más a világnézetük, vagy másképp gondolkodnak, ez nagyon is nyilvánvaló szokott lenni, és azt hiszük, hogy ez a dolgok hátterében ez áll, de nem, a tudatszint különbség van a háttérben, és ezt nem lehet ilyen centivel mérni, vagy súlyjal, kilóval, ez egészen másképp mérhető, illetve az élet különböző területén is a tudatszintek azok eltérőek lehetnek egy személyen belül is. Na és akkor megnézzük most akkor itt a halált, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan. Még ez nagyon rosszul érinti érzelmileg mind a kettejüket, és befelé fordulásra készteti. Na most még ami itt közben, ahogy ezt így kiraktam, jött, hogy például az ikerlángoknál ezért van ez a eltávolodás, mert ők nagyon-nagyon különböző tudatszinten vannak. Amikor találkoznak, akkor az isteni kegyelem egy szintre hozza őket, ezt hívjuk ragyogás állapotának. Ezt itt a jó néhányan, akikkel ilyenről beszélgettem, ők nevezték így, hogy magukat, és akkor így megállapodtunk, hogy azt így nevezzük. És ebben a ragyogás állapotában ehhez csatlakozik a másik, a kevésbé tudatos fél is, és ők egy ideig ebben vannak. És aztán utána őket is külön választják, mert hogy elveszik a ragyogást a föntiek, és akkor ezért van a jövés-menés, tehát ez ahogyan az elemzésekben is lehet hallani, hogy az üldöző és az elfutó, tehát azért történnek ezek a dolgok, mert ott a tudatszintek változása az, ami vonzza és taszítja egymást, és amennyiben ezt hajlandók vagyunk elfogadni, és ezen a szemüvegen keresztül nézni például egy lelkitársi kapcsolódást is, meg egy családi kapcsolatot is, meg egy ikerláng kapcsolódást is, tehát mindenhol, ahol ez előfordulhat, akkor egészen érthető lesz a másikak és a sajátom viselkedése is, de ehhez el kell benne mélyülni, és onnantól kezdve, amikor megértjük, hogy ki miért viselkedik úgy, akkor onnantól kezdve már nincs harag bennünk, és még inkább emelkedünk. A rezgésszintünk is még jobb állapotba jövünk, és mint mondtam az elején, tehát a lélektársak ilyen célból találkoznak. Hát nézzük még, mi az a kevés pénz, hogy itt a fizikai síkon ez hogy nyilvánul meg. Igen, úgy nyilvánul meg, hogy azért ők mégiscsak kötődnek egymáshoz, mégiscsak úgymond tartják ezt a kapcsolódást egymás között, de megtartják a kapcsolódásukat. Függetlenül attól, hogy úgy látom, hogy a fizikai síkon azért ők külön vannak, de azért mondom, mert itt nagy lelki átalakulás van folyamatban, és ezen nem is csodálkozom, hiszen most már az elmúlt évben is elkezdődtek, és még ebben az évben szinte végig kitartanak azok az energiák, amelyek ezért, vagyis ezt mozdítják elő, és akik ma élnek, azok mind azért születtek ebbe a korba, ide Magyarországra, oda, ahol ők élnek, hogy erre szükségük van, erre a nagy átalakulásra, és azért is lenne jó, hogy ez megtörténjen, mert ez így előre el van tervezve. És nagyon sokszor elmondom, mert aki nem mélyed bele olyan módon ezekbe a dolgokba, azok el sem tudják képzelni, de egy csomó minden az érdekünkben, a lelki fejlődésünk érdekében, mint ahogy egy lélektársi szerződés is előre el van tervezve, ugyanígy az a segítő energiák is előre el vannak tervezve
az isteni tökéletes rend által. És ők ezt a rendet hajtják végre, de nagyon szép az egymáshoz való viszonyuk, tehát hiába ők külön vannak, ők mégis mondjuk így, hogy szépen gondolnak egymásra. Vagy megkérdezzük? Megkérdezzük akkor, hogy gondolnak egymásra. Mert így nagyon szép volt így az energia, bár nem kellemes és nem könnyű, de mégis szépnek láttam. Na most akkor megkérdezzük, hogy gondolnak egymásra a lelkitársak, és kettőt kérjék szépen, és kettőt először a férfi, hogy gondol a nőre, és a nő, hogy gondol a férfira. No hát, a férfi részéről azt látom, hogy ő betegesen arra vágyik, hogy visszatérjen a múlt. Lehet, hogy a kettejük kapcsolata, ugye amit mondtam, itt megint megjelenik az, hogy ők nagyon jól érzik együtt egymást, vagyis együtt magukat. Amikor egymás társaságában vannak, akkor az nagyon jó volt a múltban, és a férfi szeretné visszahozni az állapotot, azokat a dolgokat, amiket együtt megéltek, szinte már belebetegszik, hogy mennyire vágyik arra, hogy úgy érezze ismét magát, és akkor itt megint azt mondom, itt visszautalok, amit az előbb mondtam, úgy látszik nem véletlenül beszéltem olyan sokat a tudatszintekről, azért, mert egy kellemesebb energiában lévő emberrel ő nagyon-nagyon élvezte a vele való létet. Most képzeljétek el, hogy ez olyan, mint amikor valaki egy állandó veszekedős, verekedős családban él, és akkor megtapasztalja, hogy egy szeretettel teli család légkörét. Hát persze, hogy vágyik vissza oda. Tehát valahogy így tudom ezt jellemezni, hogy ő ilyen módon gondol vissza azokra a régi időkre, és akkor most kérnék szépen a betegségre, és az ajándékra is. Olyan, mintha valahol ő mélyen a tudata mélyén tudná azt, hogy neki ahhoz változni kell legbelül, legmélyen, hogy visszakerüljön abba az állapotba. Tehát olyan, neki az intuíciója azt mutatja, azt súgja a belső hang, hogy ahhoz neki változni kell, és abban reménykedik, hogy sikerül ez a változás, és kitartó ebben a tekintetben, hogy ő neki ez menni fog. Illetve ami még lehetséges az, hogy más esetekben, kevesebb esetben azt érzékelem, hogy van, aki azért érzi ilyen rosszul magát, és azért érzi magát gátolva abban, hogy visszatérjen ebbe a régi szép napokba, mert hogy ott van a hozott családi mintája, és egyelőre ezzel küzd. És ez nem zárja ki egymást, tehát hogy lehet, hogy ő belül valahol érzi ezt a változási kényszert, és ugyanakkor pedig ott van benne az, hogy ő neki akkor is itt kell maradni, ő neki akkor is ezt végig kell csinálni, tehát ez az ellentmondás, vagy ellentmondásos érzelmeket éli meg, vagy gondolatokat éli meg a másikkal kapcsolatban, miközben ugye a női lélektárs, ő úgy gondolja, hogy a kettejük kapcsolata az egy, hát mondjuk szerintem ő tisztában van azzal, hogy ők lelkitársak, és ennek következtében az ő együtt töltött idejük az nagyon kellemes és nagyon élvezetes mindkettejük számára. Most az állandóságra kérek még.
és az örvendezésre is. És ennek ellenére, hogy ő tisztában van ezzel, hogy ez milyen minőségű kapcsolat kettejük között, mégis azt hiszem, hogy azzal benne van az a rengeteg kétség. Benne van a rengeteg kétség a tekintetben, hogy most a férfi az vajon eltávolodik-e, vagy túl tud-e jutni azon, hogy ő vele mi történik, mármint úgy értem, hogy mi történik, hogy ő kevesebbnek érzi magát, hogy fel tud-e nőni ehhez a feladathoz, vagy anyagilag érzi magát kevesebbnek, hogy a férfi lélektárs fel tud-e nőni ehhez a feladathoz, vagy bármi más tekintetben értéktelenedne érzi magát, illetve ami még bizonytalan itt a női lélektársban, így a férfival kapcsolatosan, hogy az érzések vajon megmaradnak-e benne a későbbiekben is, vagy az egész hátra marad. És itt ez azt jelenti számomra, ha már a tudatszintekről beszéltem, hogy itt magasabb szinten van a női fél, ez kétségtelen, és a férfi oda vágyik, de nincs elég magas szinten ahhoz, illetve nincsen meg a hite a női félnek ahhoz, hogy ő benne ne legyenek ilyen kétségek. Tehát ezek a kétségek, amikor emelkedik a tudatszintünk, akkor ezek a félelmek, ezek a kétségek egyre kevésbé lesznek rá jellemzők, és sokkal inkább a magabiztosság jellemzi azt, aki magasabb szinten rezeg, illetve ott már ezek az érzések, ezek a gondolatok már föl sem merülnek. Tehát az egy egészen másik dimenzió, az egy magasabb nézőpontból látja a dolgokat, és nem ilyenekkel törődik, hanem mondjuk ott már az ő saját egy szintet elérve, ott már nem kételkedik abban, hogy mit csinál a másik, ott már egy bizonyosság van, de addig nagyon nehéz út vezet, amíg ezt a szintet átlépi az ember, így a tudatosság növekedésben, mert ezek a kétségek, az negatív érzések, mint a szégyen, a félelem, a büszkeség, az arrogancia, azok nagyon visszatudók tudnak lenni, és ez még itt valahol itt van ezen a tudatszinten, ami még nem ennyire nagyon pozitív. De megnézzük, hogy milyen érzések vannak közöttük, mert láthatóan a gondolataikban ők nagyon is egyféle síkon járnak. A kettőt kérek, és akkor a férfi mit érez a nő iránt. Mit érez a férfi a nő iránt? És a nő a férfi iránt. Nem tudatos. Úgy látom, hogy itt a női fél nem annyira tudatos. Már úgy értem, hogy nincs tudatában annak, ami történik vele. Tehát nem úgy tudatos, hogy tisztában lenne azzal, amit csinál, ösztönösen csinálja, és ösztönösen még beleesik ebbe, hogy azon siránkozik, hogy miért történik ez, meg ez, és még, mint amit az előbb is mondtam, hogy még egy kicsit kell dolgozni ahhoz, hogy ez átérjen azon a határvonalon, azon a mestjén, és már ne a szomorúságot élje meg, hanem a pozitívumot, mert közben a férfi, ő meg az érzéseiben azt éli meg, hogy nagyon reménykedik abban, hogy itt minden szerencsésen alakul, és itt a kettejük dolga az jó lesz, mert nagyon szerencsésnek is érzi magát attól, hogy ez a nő velő kapcsolatba került. És akkor most kérek még a szerencsére. Bizony, ezt mondtam, hogy szerencsésnek érzi magát, hogy
kapcsolódás megtörtént, találkoztak, és ráadásul közöttük ilyen, hát tartós, vagy ilyen elég erős kapcsolat jött létre, és olyan, minthogyha ez az ő belső szegénységét feloldaná, szegénység érzetét, a szegény ént, meg hogy én nem vagyok senkinek se elég jó, meg hogy engem senki nem szeret, ezt oldaná benne az az érzés, amit a nő iránt érez. És nézzük akkor a reményt, hogy azzal mit tudhatunk meg. Igen, és ez a kettősség itt van nála is, hogy vagy ismét, hogy ugyanakkor meg azt is érzi, vagyis az is benne van az érzéseiben, hogy jó lenne, hogyha nem kellene azt megtapasztalnia, hogy ő a gyökereit elveszti. Hogy mindazt, amit ő hozott magával, azt elveszítse. És akkor itt megint csak a tudatszintre tudok utalni, hogy ilyen gondolattal, amikor ilyen alacsonyan van a tudatszint, mint amit itt látok nála, akkor nagyon kevés a kreativitás benne, nagyon nem látja meg a lehetőségeket. És ahogy emelkedik a tudatszintünk, egyre inkább úgy látunk, úgy nézzünk mindenre, még egy sima fehér lapra is, mint ami tele van lehetőséggel, és csak tőlünk függ, hogy milyen csodát hozunk ki belőle. Van, aki meg ugye csak nézi, hogy most mit kezdjen ezzel a fehér lappal. És ez egy másik embernek meg teljesen más dolgot jelent, és például lehetséges, hogy pont ez az, amit csodál ugye itt mondtam, hogy szerencsésnek érzi magát, hogy ismeri ezt a női lelkitársat, mert hogy csodálja azt, hogy ő lehetőségeket lát ott, ahol ő meg nem. És ez az eredetéből, vagy ebből adódik ez. És ezért mondom, hogy érdemes egy önismerettel, tehát ilyen szinten önismerettel foglalkozni, hogy amikor már tudjuk, hogy mi miből ered, akkor már könnyebben megértjük, könnyebben tudunk rá megoldásokat találni, és akkor kevésbé vagyunk ítélkezőek. És mint mondtam, itt a női félnél nála itt van ez a szomorúság, hogy most éppen nincsenek együtt, mert hogy el vannak választva az átalakulás miatt, és ez őt elbizonytalanítja. Na most kérünk még a szomorúságra. És a halálra is kérek. Továbbra is csak azt látom, hogy ő nincs tudatában annak, hogy ő mennyivel, tehát hogy hol van az ő tudatszintje. Ezt csak így ösztönből csinálja, amit a belső hangja súg, tehát ő egy előző inkarnációból hozott magasabb tudatszinttel rendelkezik, ő nem ebben az inkarnációjában emelkedett, ezért nincs tisztában azzal, hogy ő mit csinál, és azért vannak itt ezek a negatív érzések, miközben ez egy nagyon-nagyon szuper jó helyzet. Innen már csak keveset kellene csinálni, de persze ilyenkor van a legnagyobb ellenállás, hiszen itt van a hamisság, hogy jó, ne foglalkozz azzal a hülyeség, újra és újra lebeszéli magát arról, hogy ő most nekiálljon és akkor csinálja, mert nincsen azonnal eredmény, meg olyan hülyeségbe én nem hiszek, szóval olyankor azért tudnunk kell, hogy az árnyékénünk, a sötét oldalunk, ami mindenkinek van, az folyamatosan dolgozik bennünk. Ez az, ami megakadályoz például mindenkit abban, hogy ő elengedést, valóban el tudja engedni a problémáit, megoldani a feladatait, mert ez az árnyékén ott működik. És különböző technikák vannak, de mindegyik mögött van egy gyökér ok, amit viszont eddig még
nem, az mivel keveset foglalkoznak, és például én, amikor elengedést tanítok valakit, vagy akivel együtt dolgozom, és akkor ezen elmagyarázom, akkor ezt mindig ezzel a gyökérokkal kezdjük, mert hogy enélkül nem tudunk elengedni, és itt is ezt látom, hogy ő benne újra és újra előjön az árnyékén, aki elbizonytalanítja, aki nem tehát aki értékteleníteti. Tehát a lélektársaknál azért az a lényeg, hogy aki magasabb tudatszinten van, húzza a másikat, de ő is húzza lefelé. És itt a kettőnek ugye a kiegyenlítődés az folyamatosan működik, csak az a lényeg, hogy aki magasabb tudatszinten van, az ne hagyja, ne engedjen az árnyékénnek. Persze az a könnyebb út. Könnyebb azt csinálni, hogy elkezdek félni és aggódni azért, hogy most a másik szeret engem, vagy miért nem telefonál, vagy merre van, mint hogy hinni abban, hogy mindenki a saját útját járja be, amit számára el van tervezve, és hinni. Ez nagyon nehéz emberi ésszel, pedig itt egy kicsi hiányzik már csak, hogy ő még magasabbra emelkedjen. No, megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk a következő 1-2 hetes időszakban, ezeknek a lélektársaknak hogyan alakul a kapcsolata. Erre kérnék szépen, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Húha! Ja, azt hittem, hogy lesz találkozás. Hatalmas a vágy arra, hogy legyen találkozás. Rengeteg agyalás is megy ebben a témában, viszont az is látszik, hogy a problémáknak a felnagyítása is itt van. Tehát sokkal nagyobbnak érzékelik a problémákat, ami távol tartja őket egymástól, mint amilyen valójában. Na nézzük itt a gondolatot, még mit tudhatunk meg itt a gondolattal összefüggésben. Egyes esetekben lehet, hogy itt mondjuk többes kapcsolódásról lenne szó, és akkor az akadályozó tényezőként van jelen, úgy, mint hogy esetleg nem akarják azt kockáztatni valamelyikőjük, hogy a meglévő kapcsolatuk az tönkre menjen, ezért is tudatosan is megpróbálják magukat távol tartani a másiktól, illetve más esetekben, ahol nincsen többes kapcsolódás, ott pedig kevés a bizalom arra, hogy itt lehetne közöttük valódi kapcsolat. Na, még nézzük a betegséget. Ott 2 jött a félelemmel. És valamiért itt ilyen időnként azt látom, vagy azt érzékelem, hogy időnként az egyik őknél ilyen halálfélelem van, hogy itt nem teljesül ez, hogy ők együtt tudjanak lenni, mármint, hogy egyáltalán nem lesz többet lehetőségük. Tehát, hogy időnként ilyen nagyon-nagyon kétségbe tud esni. Melyik őjük tud kétségbe esni? Mindjárt rákérdezek, melyik őjüknél van ez a nagy kétségbeesés, hogy nem találkoznak többet, vagy nem lehetnek együtt a férfinál. Jó. A találkozásra akkor még arra kérdeznék, hogy lesz itt találkozás? Lesz közöttük találkozás? Hát, megvan az esély, nem holnap. Nem ebben az időszakban, valószínűleg, vagy keveseknél lehet, de készülődik ennél ez a találkozás.
egy megújult állapotban. És itt ismét emlékeztetnélek veleteket, hogy az elején mondtam, hogy most a következő időszakban, itt január végétől elindul megint ez a elképesztően erős energiák, és egészen április vége, májusig tombolnak azok az energiák, amelyek feszítenek mindenkit, akinek máshol van a helye, akinek már más lenne a dolga, hogy csinálja. És bizony, amikor visszamennek exekhez, és visszatérnek régi kapcsolatokba, olyankor nagyon gyakran szembe mennek ezekkel az energiákkal, és akkor azért, mert az a könnyebb út, mint amit az előbb mondtam. Tehát mindig a könnyebb utat szoktuk választani emberi gyarlóságunkból, de ezek az energiák a következő években és évtizedekben nem fognak bennünket békén hagyni, mert itt olyan, mint mondtam, olyan időszakot fogunk megélni, amikor mindenkinek, aki most él, azoknak muszáj meglépni a minimális fejlődést, amit beterveztek erre az életre, beterveztek számukra, az muszáj meglépni, és aki nem akarja, annak pedig majd egy következő inkarnációban, de az azt jelenti, hogy akkor ennek nincs tovább. Tehát, hogy így ez kicsit komolyabb, mint ahogyan ezt így el tudjuk képzelni. Én köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és megnéztétek a videót, köszönöm a lájkot, a feliratkozást, amíg nem vagytok feliratkozva, a kommenteket is. Szívesen veszem, hogyha megírjátok a véleményeteket, hogy nektek milyen tapasztalatotok van olyan tekintetben, hogy amit mondtam a tudatszinteken, hogy volt-e, vagy van-e ilyen tapasztalatotok, hogy eltűntek körülöttetek az emberek, meg ilyeneket, erre gondolok. És amíg nem találkozunk, addig pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!